De úgy, ahogy Krisztián barátom az előbb is mondta, mi itt egy Petőfi véget ültünk össze. Egy nagyon nehéz év utolsó napján vagyunk, és úgy néz ki, hogy egy nagyon nehéz év elejére fogunk nézni a következő évben is, de önök, és most engedjétek meg, hogy tegező viszonyba váltsak át, ti Petőfi véget itt összejöttetek. A megyéből, Budapestről Petőfi szelleme itt összeköt bennünket. Nem csak a Bács-megyei Petőfi emlékhelyek, hanem az országos. És valahogy úgy érzem, hogy akkor mi mindannyian ezen az oldalon állunk, egy zászló alatt, egy nemzet a nevében és egy Petőfi alatt. Úgyhogy engedjétek meg, hogy így köszöntsalak benneteket, kedves barátaim. És akkor a Szakszentmártoni Petőfi Sándor emlékmúzeumot próbálom bemutatni egybe Szakszentmártonnal együtt. És itt megállnék egy pillanatra, itt elhangzott, és tudom, hogy három település harcol ezt a harcot, ilyen időzelben mondom, Petőfi születése helyére, ugye Kiskörös, Kiskunfélegyháza, sőt, itt van még szabadszállás is. Én azt mondom, hogy ez így jó, és ez így szép, ebben nem is szeretnék én belemenni ebbe a vitába, egy viszont biztos, hogy Szakszentmártonba írta Petőfi Sándor a legtöbb verset. Tehát 112 verset, két drámát, és egy regény. Na most, ez viszont biztos. A dráma, ez az egyik a Zöld Marci, amit megsemmisít, a másik a Tigris és Hiéna, az egy regénye pedig a Hóhér kötele. Na most ez egy, nem ajánlom senkinek se, hogy elolvassa a Hóhér kötele. Én nekem muszáj volt munkám véget elolvasni, pocsik. De ezt Petőfi is belátta, és többet soha nem foglalkozott ezzel. Úgyhogy a Petőfi Múzeum, be fogom majd mutatni, hanem még előjáróban annyit, hogyha a 50-60 év múlva a történelem könyvekben föllapozzák és megnézik a 2008-as, 2009-es esztendőt, akkor az úgy fog bekerülni, mint egy gazdaságilag nehéz időszak, amikor Magyarország komoly erkölcsi, politikai, gazdasági válságban volt. Na most mi pontosan 2008-ban és 2009-ben fejlődtünk a legtöbbet. És ez köszönhetőleg a Bács-Kiskun megyei önkormányzatnak, Krisztián barátom is benne volt, Bányai Gábor megyei elnök úrnak. Mi nagyon komoly pályázatokat nyertünk, és utána, amikor megnyertük az első pályázatot, ráépült egy másik pályázat, ez már országos szintű volt, ezt a Petőfi Irodalmi Múzeummal közösen készítettük el, illetve a Magyar Irodalmi Tájház Szövetséggel, és megnyertünk körülbelül 25-26 millió forintot. Ezzel teljesen felújítottuk az állandó táglatot, és valójában az ország egyik legszebb Petőfi Múzeumát hoztuk létre, ez én lennék egy fiatalabb kiadásban, úgyhogy, és utána majd megyünk be. Na, elég az hozzá, hogy egy cukros doboz lett most a Szalki Petőfi Múzeum, és így pályáztuk meg ebben az évben az év múzeuma, illetve az év kiállítása díjat, amelynek a külön díját nyertük el. A külön díjnak az az értéke, hogy ezt valójában a szakma adományozza. Tehát a Magyar Nemzeti Múzeum, az Irodalmi Tájház Szövetség, a Pulszki Társaság, illetve a megyei igazgatóknak a szövetsége. Tehát valójában a szakma mondta ránk, hogy egyik legjobbak vagyunk. Mi mindig tudtuk, hogy nagyon jók vagyunk, de most már papírunk is van róla. És akkor kezdjük, tehát a Petőfi Múzeum, az épület, ez 1810-ben épült, és Gróf Festetics György építette. Funkciója beálló vendégfogadó, klasszicista stílusban épült, mészárszékkel, ugye az édesapa Petrovics István, ő mészáros volt, édesanyja Rúz Mária pedig kocsmát, illetve hát az ivóhelységet üzemeltette. Ez úgy nézett ki, mint valójában egy mai motel szerűség, tehát az átutazó forgalmat ott bonyolították le. Itt, amit látnak, ez a 10 lábon álló kocsi szín, ez egyedüli a Kárpát-medencében. Úgyhogy ezt is sikerült most felújítanunk az elmúlt évben. A Petrovics család 1845. április 24-én, tehát Szent György napján érkezik Szalkszentmártonba, és egy évig tartózkodnak itt. Tehát 1846. április 24-én távoznak. A gazdasági felemelkedés reményében jönnek Dunavecséről, sajnos még szegényebben távoznak, annyira szegényen, hogy személyes tárgyaiknak egy részétől meg kell, hogy váljanak. Most egy nagy adag cinizmussal én mondhatom azt, hogy számunkra ez így jó, mert indirekt úton mi így kerültünk ahhoz a 18 relikviához, amelyet okmányok bizonyítottan a Petrovics családhoz, illetve magához a költőhöz kapcsolódik. A szülők, ez az utolsó állomás, ahol Petőfi még együtt él a szülőkkel, innen a szülők Dömsödre, Petőfi pedig Pestre távozik, és rá másfél év múlva kezdődik a szabadságharc, a többi pedig már
ismert. Úgyhogy itt szintén a felújításról van szó. Megmondom őszintén, hogy az első nagyukás az pontosan Bányai Gáborral közös megbeszélésünk alapján volt, tehát itt valójában itt valamikor egy raktár volt, és a raktárt emeltük fel a padlástérbe. Megmondom őszintén, az ország egyik legnagyobb Petőfi múzeuma volt, de alapvető higiénei problémákat nem tudtunk megoldani, nem volt vécék, nem volt egy kézmosó. Na most nekünk zömével évente olyan 10-12 ezer látogatónk van, ennek 80%-a Budapestről jön. Amikor megállt a busz, lejött, akkor az volt az első, hogy mellékhelységet kért. Na, elkezdtünk poénkodni, hogy van mellékhelység, de az is olyan Petőfi stílusú. Na most akkor hát elhúzta a száját, vagy elment, vagy nem. Na most látják úgy, hogy ezt is felújítottunk. Úgyhogy amikor megvolt az átadás, akkor a kollégáim cikiztek engem, hogy múzeumigazgató még soha nem örült így WC-nek, mint én. Valóban így volt, és erre tudtuk építeni a következő lépést. Itt az ünnepélyes átadás volt, ugye Rauch Sándor alelnök úr átadása. Majd utána a 2010-es év, amit a Petőfi Irodalmi Múzeummal közösen tudtunk megvalósítani, és pontosan a kiskörösi múzeumigazgató nőt, a Kispáné Luca Ilonát kértem föl, hogy ő csinálja meg a forgatókönyvet. Az Ica meg én, mi együtt lettünk kinevezve múzeumigazgatónak, illetve az Aranka ide Kiskunfélegyházára egy napon 1996-ban. Az Ica egy tündérhölgy, mármint a kiskörösi múzeumigazgató hölgy, egy fantasztikus hölgy, nagyon nagyszerű, én tudom egyedül vele fölbosszantani, amikor azt mondom, hogy én nem hiszem el, hogy Kiskörösön született, vagy Szabadszálláson, vagy Kiskunfélegyházán. Ti beintattátok, tótok a jókait, és az azt mondta, hogy itt született. Akkor az Ica így ugrál, mint a pingponglabda. Ezt nekem megbocsátsa, de önök, ti ezt nem mondjátok neki úgy. Szintén az átadás, a Mészárszék. Az érdekessége a múzeumnak az, hogy azt szerettük volna megvalósítani, tehát, hogy nem az a klasszikus múzeum, hogy bemegy az ember és semmit a kéznek, mindent a szemnek, mi használjuk a múzeumot, használjuk a mészárszéket, használjuk az ivóhelységet, használjuk a pincét, a kemencéket. Tehát egy ilyen élő múzeum, és főleg a gyerekek, amikor jönnek a fővárosból, például március 15-én nekünk van egy nagy múzeum baráti körünk, és a múzeum baráti kör éves közgyűlését azt ott tartjuk. Ez több mint 300 taggal számol, ennek tagja a polgármester, a katolikus plébános, a református lelkész, az egyszerű parasztember, és az évi közgyűlés az mindig egy birka pörköltes vacsorával zárul. Na most azért el tudják képzelni, hogy hány birkát kell lecsapni ahhoz, hogy 300 ember azért jól lakjon. Reggel 7 órakor a mészárszékben dolgozzák föl a birkát, ugye nálunk a felső kiskunságban csak birkapörkölt lehet, más nem. Megveszik a birkát, apró kockákra vágják, a fattyú réteget leveszik, bent az ivóhelységben szintén feldolgozzák, mögötte a konyhában pedig főzik. Majd utána átvisszük a nagy művelődési házba, és hát ott tudjuk elfogyasztani. Egyszer szeretettel meghívok bárkit, bárki tagja lehet a Sarkszentmártoni Petőfi baráti körnek, évi tati 1000 forint, és utána el lehet jönni, utána egy hatalmas nagy ilyen murival ér véget a 15.